Utoljára így kezdem el. Csak az éjjel. Már csak a test az, ami retteg. Az, ami volt, megörnyített, ami lett, megmart, és elég már abból is, amit elégetett. Valavalaga. Ki lesz a szelep? Ki vállalja? Vagy kire osztódik az a feladat? E kukta alakú valagon ki lesz a szelep, mert feszíti a feneketlen indulat? Tehetetlen Magyarország segge ki lesz az? Ki neveződik le a vihar, kiszelidíti szellővé erjedés gázát? Az élvetemet tette koporsóját szétnevesse a fizika törvénye, hogy a lakatunkat a kulcsen is csak. Ítélet, élet. Elvesztem magam rengetegen, vér lettem ereimben, keringetem magam, magamban vér életem. Elvesztem akaratom lettem keringve ereimben. Szertelenül. Ön mód felett elbűvölt, ezüst csengettyű, mint pattogó szakad gyöngyfüzér szemei, ahogy pattanak a földön vissza az ég felé, ahol fejemet tartom, ahová szemem szegezem, fel, fel, csilingel, csippentve dobhártyámon, naiv vakfis módján. Oly bájosan és esetlen kecsesen, huccuttal, szellemesen, lelkesen. Hangom testem elmaradt messzire. Ellépett mellőlem oda, a sosem volt, és semmi sincs, a semmi se volt, a lehetett volna, abba a lehetetlen valótlanomba. Lángocska. Becsukott szemmel nézve, bedugott fülekkel hallgatva, összezárt fogak közt szorongva remegelő igazam. Szavaim halmazában, érezni értelmemben fekete pernyeszírmait. Előkúsznak összeszűrított fogaim közt, hogy fejemre hulló hamuesőként temessenek magam alá érzett értelem érzelmeim. Kezdetem előtt fekve, arccal a napnak, elégett szavaim pernyeső ajat izzóan. Megcserélt boldogságfelező. Rég emlékvilágaim felettem keringő tépet fekete pernyeszírmai károgták le rám a halált, és azt, hogy cseppet sem szállni, mit hagyja ezt az illúziót. Lelkem megfeszített aranyszálaim, ahogy játszol. Elnyomtad a örvénylő szellemvilágon agresszív, monotonus suttogó orbitását, ahogy természetes közegemként ölelsz magadhoz. Bársony nyugalommal, pontosan úgy, ahogyan én vágyom rád. Fekvő nyolcas. Cizellálom, csak lassan, óvatosan, lassan mozogva, inkább csak érezve, szinte rá sem nézve, én. Mint fürgelcsed, csak én. Mint dzsined neked, megengedted, retusárom, restaurálom álmod, te porcelánlány. Vagány kusza lelked én óvatos fésülje, én kirettegettől, atán illuzionált, illuzórikus álnok szerelmektől, hogy újult erővel újra a tűzre, a lobbanó láng itt éleszt vagy olvaszt, formába öntve, mint ballaszt, csak félem alád. A félreérthetetlen hallgatásig. Gondolataimba belegondolni akartalak. Magamban érezni nem csak, mint gondolatként, abban a gondolatban csak. Nem akartam a vant. De akaratlanul is, minél kisebbre érthetőbbé a hallgatásig hajtogattam magamban óriási gondolatomat, papírlapként kisgyerek repülőjévé és elhajítottam. Gondolat, gondolat, hiszen csak szeretlek, szeretni akarlak. Ezt nem mondom. Nem tetszik. Oxitocin mondat. Néma láthatatlan, megfoghatatlan jelenléted a legkínzóbb. De addig jó, amíg fáj. Addig éltem, addig fáj. Gyöngyökét buborék fürtökben a percek, bársony a levegő, ahogy pukkannak, ahogy a múltban elragadtak, mint magam falu képzelet. Csak oxitocin mondta. Elmúlik. Ketyeg. És lejár. Senkiba, senkinél. Úgy. Olyan barázdákat se ő, se én, se senki se érdemel meg. Úgy olyat, mint azt a fekete duplát, a karikában karikát a szemek alatt, mint a fájdalom úgy, ahogy villan a fagy. Amit vésett a lélek, a nyughatatlan ejelet mi jellemet jelzi, ejelent, jelent, ébren, csak ébren, hétről hétre, évre, évet. Tél vagyok, fagyott vízesés. Toronyból zuhant harang, némút haragod lettem, és tél, szóra száradt falevéle szókéreg alatt. A soha vég,
a senkibb senkimnél, lettél tél. Ő morzsa szélszórt a fagyott vágy vagy. Csont és velő. Megrágtam magam, lenyeltem, felöklendeztem, kiokáttam, mindúttalan újra-újra visszazabáltam, visszataszító férgem magam vagyok. Mérgemet a féreg termelik bennem. Kérlelhetetlenek vagyunk, ebben is mi ketten. Magamban, magammal, magam vagyok. Csak itt meg fog halni. Halál után közvetlenül. Azt vettem észre, könnyen járok, mintha felhőkön lépdelnék, siklom. Nem súródik ellenem a szokott tapasztalat. Mi lett, hol van, hol van, ami alattam, ami eddig haladtam, mintha a felhő él lennék, s nem azok emelnék talpam. Könnyű, mintha én is, ahogy tol a szél, lebeg és bukfencel, az, ami lettem én. Mert lelkem örökre a szél, amely szobádat hűsíti, ruháit szárítja, a hajadba fújva űzi el gondodat. Játék, illúzió, de való igaz a meg gondolat. Ennyi.